Szia, Emma! Szia, Anna! Van kedved egy szokásos gyógyító beszélgetéshez? És hogy gondoltad? Tabuk nélkül? Őszintén? A kanapé túloldaláról? Na, hiszen ez az Állarc mögött podcast. Terápiáról, traumákról, hasznos könyvekről, egymás között. Sziasztok! Szeretettel üdvözlök mindenkit, én Anna vagyok, ez itt az Állarc mögött podcast, és a mai témák nem más, mint a személyes tapasztalataim egy pár nappal ezelőtti Vágyi Petra előadásról, amiben nagyon-nagyon értékes információk, nagyon-nagyon értékes felismeréseket fogunk megosztani, és a saját tapasztalatainkat nem másról, mint a traumatáncról, akár sémakémiának is lehet mondani, hogy miért, hogyan működünk, és miért nem működünk a kapcsolatainkban. Szia, Emma, üdvözöllek! Szia, Anna, sziasztok! Én is köszöntök mindenkit. Nagyon kíváncsi vagyok. Én Vágyi Petrának nagy rajongója vagyok. Én olvastam a két sémás könyvét is, és kifejezetten sokat adott hozzám. Szóval vágjunk is bele szerintem. Oké. Ez tényleg nagyon izgalmas, és nekem ő egy hatalmas példaképpen Vágyi Petra, és olyan jó volt vele találkozni, utána beszélgetni vele, és kedves hallgatóink, lehet, hogy a jövőben Vágyi Petra vendégünk lesz, de mindenféleképpen a könyveit ki fogjuk nektek tárgyalni, a személyes tapasztalatainkat. Szóval mi az, ami ott elhangzott, ami a mai témánknak a fontossága? Remélem, elnézést, Vágyi Petra, hogyha nem jól adom vissza, de remélem, hogy pontosan fogom tudni visszaadni, amit mondott. A lényeg, ami engem a leginkább megragadott az előadásában, figyelj, Emma, képzeld el, hogy mindannyiunknak van két lába. És ugye ez a séma párterápiában lényeges. Az egyik lábunk felelős a kapcsolatokért, a kapcsolódásért, ezekért a dolgokért. A másik lábunk pedig felelős az autonómiáért. Ki vagyok én, céljaimért, minden, ami én vagyok. Hogyan alakul ki, hogy két ember elkezd vonzódni egymáshoz, aztán később miért nem működik? Azért, mert ha valakinek az egyik lába, az egyik mintázata működése nem működik jól, akkor ugye képzeljük el úgy, mint hogyha féllábú lenne. A másik pár szintén féllábú, de neki pont az a lába van meg, ami nekünk nincs. Mondjuk például az én esetemben. Nekem a párkapcsolati, a kötődési lábam épp, az autonóm lábam nem volt épp. Azok az emberek vonzottak, akiknek az autonóm önálló lábuk volt épp, nekem, és teljes mértékben így amikor a két ember meglátja egymást, tudatalatti késztetés jön, a sémakémia, hogy a másiknak az a lába van, ami nekem nincs, és akkor most ketten egy egészek vagyunk. Csak hogy itt az történik, és ezt nagyon-nagyon jól Petra elmagyarázta, hogy amikor két féllábú ember találkozik, összekapaszkodik, ez tök jól működik, viszont egy kapcsolat olyan, mint egy tánc, egy koreográfia, ahol vannak pörgések, mozdulatok, előre megyünk, hátra, oldalt, és ugye ezek a problémák, a traumák, a hétköznapi dolgok, anyagi gondok, a sémáink, és amikor jön egy fordulás, egy pördülés, két féllábú ember nem tud stabil maradni, összeesnek. És mindig összeesik a két ember. És itt mi a kulcs? Hogy felismerjük azt, hogy melyik lábunk nem stabil, melyik lábunk nem nincs kinőve, idézőjelben, vagy melyik lábunk nem erős, és azt elkezdeni erősíteni. És tudod, Emma, ez nekem annyira fantasztikus felismerés volt, és tényleg, és az elmúlt 2 év folyamatosan azt mutogatta nekem, hogy Anna, légy autonóm, csináld a céljaidat, menj az utadon, építs fel, amit te szeretnél. Először is mi? Hogy szeressem magam, hogy boldoggá tegyem saját magam is, hogy magammal is biztonságban legyek, és ezt úgy képzeld el, hogy ez a hűha érzés, tudod, ez azt a mindenit. Csak hogy azt is fel kell ismernünk egy kapcsolatban, hogy attól, mert mi még erősítjük a lábainkat, és két lábon kezdünk állni, viszont ha a másik ugyanúgy fél lábú marad, akkor igazából a forgások már könnyebben mennek, de akkor a két lábú húzza magával a fél lábút. Szóval, hogy
Nagyon durva volt. Nagyon, tökre jó nekem ez a traumatánc fogalom is amúgy új, pedig azt gondoltam, hogy már sok ilyen fogalommal találkoztam, de ez nagyon meg is fogta a figyelmem. Ö, és az is baromi szimpi, hogy valóban, ha már egy kétlábú, egy egylábúval amúgy még tud hiszen táncolni, hiszen őt meg tudja tartani, meg tudja húzni, viszont azt feltételezem, hogy és bízom benne, hogy egy kétlábú egy időn túl mégis egy másik kétlábúra szeretne támaszkodni, hogy ne csak alaplépéseket, hanem akár egy gyönyörű keringőt is járhassanak. Hmm. De nem traumatáncot, hanem sima táncot. Ö, Összességében nekem is ez tanulság, meg a saját tapasztalatomból mi nagyon hasonlítunk, Anna, ugye nekem is inkább az autonóm részem az, ami gyenge, és gyenge lábakon áll, akkor éljünk ezzel a szófordulattal. Ö, Ezt én is erősítem, tök sokféle aspektusból, én most a saját gyakorlati élményem, hogy azokat az élményeket és azokat a hobbikat hoztam vissza az elmúlt jó pár hónapba, amik engem önállóan boldogá tesznek, amiket önmagam végzem. Legyen ez sport, futás, bármi egyéb, legyen egy hangszer, nek a tanulása, lehet ez amúgy egy nyelvtanulás, de festés, tehát bármi olyan hobbi tevékenység, ami önállóan is végezhető, mert ezek engem erősítenek. Ezekben gondoskodom is magamról, hiszen gondoskodom afelőtt magamról, hogy én szórakoztatom magamat, célokat tűzök ki magam elé, és az autonóm része nem erősödik. És amit az előbb mondtál, hogy a célok kijelölése és elérése, itt lehet nyilván munkáról, tényleg egy sport eredményről, bármiről beszélni, vagy csak az legyen a célom, hogy nem tudom, én meg akarok év végére festeni egy képet, mindegy, hogy milyen lesz, amúgy most nem is ez a lényege, de hogy tényleg milyen olyan elemeket tudunk behozni, ahol az autonómiánk nekünk erősödik. És én is most ezt tökre élem, és próbálkozom, hogy ezeket az időket magamra rászánjam, és önállóan is boldogá tudjam tenni magamat, és ne csak a kapcsolatban ilyen szociális élményekkel tudjak töltődni, mert nekem inkább azt gondolom, hogy ez egy még van olyan elmaradásom, hogy azt gondolom, hogy az ilyen szociális párkapcsolati közös élményekkel szoktam kikapcsolódni, és hogy ezt is meg kell tartani természetesen, viszont közben mindemellett az önálló, autonóm örömszerzésnek is szerepet kell, meg teret kell adni. Nekem most jött egy hatalmas felismerésem, és lehet, hogy tévedek, de azt hiszem, hogy logikus a gondolatmenetem, és szerintem egyet fogsz érteni. Figyelj csak, akinek a párkapcsolati lába van meg, az a szorongóan kötődő. Akinek csak az autonóm lába van meg, ő az elkerülő kötődő, és akinek mind a két lába megvan, az a biztonságosan kötődő. Zárójelben megjegyzem, tanulmányaim szerint Magyarország felnőtt lakosságának a 30%-a mindössze biztonságosan kötődő, szóval, hogyha most kedves hallgató, ott ülsz a YouTube előtt, és azt gondolod, hogy én biztonságosan kötődök, akkor vagy a ritka kivételek közé tartozol, Azért én még vagy ebben a téves 30 rálátásod van. Bocs, hogy a szabadba vágok, én azért azt a 30%-ot is erősnek gondolom. Én még esküszöm, nagyon sok biztonságos kötődő emberrel nem nagyon találkoztam, tehát akkor engem kerül el az a 30%, vagy legalábbis csak pár Szerintem ilyen. rossz helyen mozgunk. Lehet, Na lehet. szóval, visszakanyarodva még erre, hogy mert hogyha nekem például nem volt épp az autonóm lábam, hogy ki vagyok én, addig emlékszel, amit mondtunk, hogy én voltam a hold, a másik meg a földem. Mhm. Körülötte forgott az életem, mindig neki akartam megfelelni, kapcsolódni, stb. Viszont amióta az elmúlt időszakban erősítem az autonóm lábamat, és nyomjuk a podcastet, végeztem az iskolával, újra lovagolok, lovasterápiára járok, táncterápiára járok, előadásokra járok, magamra figyelek, és itt majd egy tippet el fogok mondani, ami nekem brutálisan sokat segített, de erre majd később kitérünk, hogy teljesen megváltozott
minden körülöttem, hogy már nem azt érzem, hogy belehalok az életbe a másik nélkül, hogy mindenféleképp, hanem ott vagyok, hogy stabil vagyok mind a két lábon. Nyilván azért hozzá kell tenni, hogy ez még idő, mert nem lehet egy nap alatt egy lábat kinöveszteni. Ha beszélünk egy elkerülőről, az autonóm lába van, meg az én életem, az én céljaim, az én dolgaim, az pedig soha, hiába akar, soha nem fog tudni kapcsolódni, hiszen a másik lába nincs meg. És itt van a kutya elásva az egészbe, hogy az elején pont ez vonz minket. Mi vonz engem? Aki csak kapcsolódni tud, hogy de jó, a másik határai, a másik magabiztossága, a másik törtetése, viszont a másik pedig abba szeret bele, hogy tiszta szeretetet tudok adni, kapcsolódni tudok, biztonságban ott vagyok. Érted, hogy pont ez a paradoxon az egészben, hogy az elején pont azt tetszik nekünk a másikba, és abba szeretünk bele, ami nekünk nincs meg. De később, ha nincs meg a két láb, akkor csak esünk, kelünk, és nincs tánc, nincs koreográfia. És amíg ezt a lépést nem hozzuk meg, Hát igen, hogy vagyis, hogy mind a van, két van, lábunkra, van, bocs, hogy a szabadba vágok, csak ha trauma tánc, akkor ugye ott megvan a tánc, csak rossz a tánc. És akkor lehetne így egy olyan plusz fogalmat teremteni, vagy nem tudom, hogy ez elhangzott-e, mert ezen az előadáson én nem voltam, hogy legyen egy szép tánc maga a keringő, ami meg tényleg egy valódi koreográfián alapuló tánc, mert a trauma táncot akkor ezt különítsük el, mert brutál jó fogalom. Én amúgy iszonyat egyetértek azzal, amiket mondasz. Ugyanígy gondolom, hogy ugyanaz fogja meg ilyenkor az a két ellentétes pólusút, ami a másikban megvan és bennünk nincs. És mégis ugyanezek hozzák utána ki a különbözőségeket. de ez mindig És egy függőséget alakít igen, ki, és ahogy mert nekem hallgattalak, kell a másik hozzá. igen, ahogy hallgattalak, pont az jött le, hogy valahogy azt mondod, hogy azzal, hogy növeszted a másik lábadat, függetleníted a saját boldogságodat. Nem attól függ a boldogságom, hogy ő ezt megadja, hanem én ezt magamnak is meg tudom adni, és az már csak plusz, hogyha még ketten egy kapcsolatban tudnak plusz töltetet bevinni, plusz élményeket kell gazdagítani egymást és magukat, de hogy alapjáraton is megvan a belső boldogság, belső béke és belső biztonság élmény. Ezt tegyük hozzá, mielőtt valaki félreértené. Az, hogyha kinövesztjük a másik lábunkat, vagy megerősítjük, ahogy Petra is fogalmazott, az nem azt jelenti, hogy már nincs szükségünk a másikra. De azt hiszem, az a fogalom nagyon elcsúszott, amit nagyon sokan használnak, hogy megtaláltam a másik felemet. Nem. Ha fél vagy, és felett találsz, az egy kiszolgáltatott függőségi viszony. Viszont két egész tud egy gyönyörű harmóniát alkotni. És az, hogyha te elkezded mind a két lábadat erősíteni, az nem azt jelenti, hogy elveszíted a másikat, hanem megtalálod önmagadat. És szerintem ez a leggyönyörűbb az egészben, és onnantól jöhet, mert pont így az elmúlt időszakban fogalmazódott meg bennem valami. A szerelem, a szeretet, legyen az barátság, párkapcsolat, tudod mi? Döntés. Döntés, hogy én döntöttem. Én döntöttem melletted hűséggel. És egy párkapcsolatban, most ha csak nézem a szüleimnek a kapcsolatát, vannak fentek, lentek. Vannak anyagi problémák, betegségek, halálesetek, félreértések, minden. De a lényeg, hogy döntöttem, és van, hogy az egyik gyengébb, van, hogy a másik gyengébb, de a döntésem által ott vagyok a másik mellett, és húzzuk egymást akkor, amikor a másiknak szüksége van rá. Ez nem jelenti azt, hogy hagyunk határokat átlépni. Természetesen, hogyha a másik mondjuk megver, méltatlanul bánik velünk, ez nem ezt jelenti. De egy igazi párkapcsolat nem félelmen alapul, hanem döntésen. És szerintem Az ez a legfontosabb. elköteleződés. Azt gondolom, hogy így van a döntés, és az elköteleződésben nagyon fontos szerepe van, hogy egy kapcsolat valóban stabil legyen, bizony akár baráti vagy párkapcsolati szinten. De nyilván azért azt gondolom, hogy előtte megelőzi egy érzést. Tehát vannak befolyásolhatatlan tényezők, és vannak valóban tudatos tényezők, és én azt gondolom, hogy a tudatos tényezőkre kell rá
erősíteni, hogy igen, én a határaimat erősítem, igen, én amúgy, ha igyekszem a lábaimat erősíteni, akkor olyan társat választok, aki ugyanígy igyekszik a saját lábait erősíteni, és még hogyha épp az én egyik lábam már erősödik, de amúgy még azért jóval gyengébb esetleg mint a másik, abban a társam segíthet ugyanazt a lábamat megerősíteni, tehát hogy így van, itt nem arról szól, hogy ha nekem kinőtt a két lábam, akkor a másiknak meg nem, akkor jó ég, akkor menekülök. Nem. Ugyanúgy lehet példát mutatni, segíteni, és ugyanúgy a másikra is támaszkodni. Amikor gyengébb az a lábam, akkor még abból előtt meríteni, hogy jó, hogyan is tudnám ezt tovább erősíteni, akár a másikkal ezt megbeszélni, kitárgyalni, ötletelni. Szóval így van nyilván ennek a bizalom, és egyetértek amúgy, meg az elköteleződés valóban egy nagyon fontos alappillére ennek. Mostanában megfogalmazódott bennem az, és bárki kommentben cáfoljon meg, ha nem ért velem egyet, hogy nagyon sok esetben nem a kapcsolatban tanulunk. Mert a kapcsolatban sokszor elfelejtünk értékelni dolgokat, észrevenni dolgokat, folyamatos triggernek vagyunk kitéve. Szerintem mindig a szakítások azok, amikor jöhet a letisztulás, hogy mit tanított a másik, mit hibáztam én, miben tudok én jobb lenni. És szerintem itt jön az egésznek a kulcsa, ugye az önvizsgálat, hogy merjük magunkat erősíteni. Szóval, mivel aki ismer, az tudja, hogy nekem a kötődési mintázatok az, amiben hatalmas tanulmányokat végzek. Azt javaslom, ha azt érzed, hogy mindig menekülsz a kapcsolatokból, félsz elköteleződni, a félelmeid irányítanak, akkor egyszerűen csak dolgozz azon, hogy igen, attól, hogy valakivel kapcsolódom, nem veszítem el önmagam. Igen, vannak fentek, lentek, és igen, megélem az érzéseimet. Aki pedig szorongó, ön egyetlen egy megoldásod van, különben mindig elkerülőt fogsz választani. Az egészséges meg nem fog elviselni se az elkerülőt, se a szorongót. Hogy egyszerűen kezd el magadat erősíteni, mire vágysz te, mit tesz boldoggá, egy hobbi, egy cél, és a lényeg az, hogy ez a kettő harmóniában legyen. Mert amíg az elkerülő folyamatosan a saját autonómiáját, az én életem, én céljaim, ehhez senkinek semmi köze, a szorongó meg csak a párkapcsolat, nem érdekelnek a célok, addig nincs közös meccés pont. Ez ilyen fele-fele arányba kell működni, és nem lehet egyiken sem úgy gondolom, hogy sokkal nagyobb hangsúly, mert onnan elcsúszik minden egy párkapcsolatban. Egyet kell, hogy veled értsek. Én is ugyanígy gondolom, hogy ezt a harmóniát kell megteremteni, és így van, bár szerintem az elkerülő szorongó meg a biztonságos kötődésről lesz egy külön adás, de tök jól összefoglaltat, hogy bizony az elkerülő azért ez egy sokkal önálló entitásról beszélünk, aki nagyon nehezen enged be, elkerüli az érzéseket, sokkal nagyobb a bizalmatlansága a másik irányával, nehezen involválja az életének bármelyik aspektusába a társát, és ugye a szorongó mit csinál? Az meg ugye folyamatosan akarna ezekbe beilleszkedni, mindenbe be akarna vonódni, és elutasításnak, Kapaszkodni. igen, és elutasításnak veszi, hogy a másik ezt nem teszi meg, és ebből is elindul már is a traumatánc. Hát de hiszen a szorongó meg elkezd a másikra, amit beszéltünk, amit mindig mondok, hogy a hold és a föld, mivel a szorongónak ő a hold és a párja körül forog, hogy nem, az mindig magunk körül forgunk, a társunk kiegészít, és úgy van egy plusz ö, nézőpontot, tehát ebben a plusz közegben ad egy kételjesedési élményt, de valójában én önmagamban is teljes vagyok. Tehát, hogy ennek nekem is ez egy nagy tanulsága, és én is ezen keményen dolgozom, és szerintem is ilyen tippeket kéne adni, hogy mi van akkor, hogyha te neked a egyik lábad gyenge, mi van, ha a másik lábad gyenge. Mondjuk, melyiket vállalod, Anna? Mm. Én most a szorongót választom pontosan azért, mert el kell mondjam, hogy hetek óta nem kapcsol be egy sémám se.
Miért? Mert elkezdtem az autonóm lábamat megerősíteni, elkezdtem felvenni a kapcsolatot a belső gyermekkel. Itt majd mondok egy tippet a végén, de ez a fő témánk majd a szakítás témánál lesz, hogy hogyan tudjuk felvenni a kapcsolatot a belső gyermekkel, és hogy mire jó ez, ma röviden így majd el fogom mondani. Úgyhogy én most a szorongót választanám, hogyha neked megfelel Oké. az elkerülő. Oké, hát lestopoltad a jobbat, mert én is nyilván azt ismerem jobban, de hát ez ilyen az élet. Jöhet. Szóval, ha szorongó kötődő vagy, akkor mindig azt érzed, hogy alá kell rendelődnöd, mintha nem kapnál levegőt a másik nélkül. Ha 5 perc múlva nem ír vissza, elkezdesz szorongani, jönnek a gondolatok, biztos nem szeret, biztos el akar hagyni, biztos nem vagyok fontos. Hogyha a másik hátra lép egyet, mert mondjuk van egy fáradt napja, agyal valamint, elkezdesz még jobban közeledni, még jobban kergetni, ugye az elkerülő akkor meg elkezd elrohanni, ugye, mert a közelség számára félelmetes. És ugye pont ezért hívjuk traumatáncnak, mert amíg te közeledsz, ő elszalad. És ez így mindig egy ilyen push-pull dinamikában mutatkozik meg. Például ugye mit vált ki például a szorongóból, amikor a másik mondjuk csendelver, mert ugye az elkerülőknek nagyon nagy fegyvere a csendelverés és a szeretet megvonás, hogy szorongok, hogy úristen, hogy mi lesz, hogy mindig a másik vágyait nézem, a másik céljait nézem, alárendelődök ezeknek a céloknak, az ő életét élem, nem a sajátomat azért, hogyha minél többet megteszek, majd biztos akkor egyszer értékelni fog, majd akkor biztos egyszer rájön, hogy én vagyok az igazi. De itt csak magunkat csapjuk be vele, mert folyamatos szorongás van bennünk, és ez borzasztó, fárasztó, és ezek triggerek kialakulnak, aztán bekapcsolnak a sémák, aztán a copingokból meg elkezdünk működni. Szóval, és az a tippem a szorongónak, ami nekem most brutálisan nagyot ment, hogy felveszed a kapcsolatot a belső gyermekkel. Itt röviden hozzátenném azt az én tapasztalásom és a tudásom szerint, hogy halálunkig mindig, akárhány éves vagy, képzeld el úgy, mint hogyha benned lenne egy picike éned, bennem egy kicsi Anna, és minden döntésünket, minden reflexünket, mindent ő irányít, a gyerekkori traumáira ő válaszol, ami rajtad keresztül kivetítődik. És itt mi a faramúci dolog? Azt hiszed, hogy hogy te kontrollálsz mindent az életedbe, de közben becsapod magad, mert a sémáid kontrollálnak, a traumáid kontrollálnak, és igazából ki vagy szolgáltatva, mert semmilyen döntést nem te hozol, hanem a sémáink és a copingjaink hozzák ezeket a döntéseket. Szorongónál mi például besémázok, jön egy coping, elkezdek féltékenykedni, elkezdem számon kérni, elkezdek szorongani, elkezdek hozzá közelebb menni. Ezt nem én kontrollálom, a sémám kontrollál engem. Szóval, ami a lényeg, értsd meg azt, hogy attól, hogy elkezdesz magadra fókuszálni, nem fogod a másikat elveszíteni. Kezd el megvizsgálni magad. Mit szeretnék csinálni? Milyen hobbi tesz boldoggá? Mik a céljaim? Mit akarok tanulni? Olyan munkát végezzek, amiben örömöm van, és egy nagy tanítóm az életemben mondta nekem, hogy olyat dolgozz, amit ingyen is csinálnál, mert az fog igazán boldoggá tenni, és egyszerűen kezd el minden nap szeresd magad, sminkeld ki magad, ha nő vagy, ha férfi, akkor ne, bár hogyha szereted kisminkelni magad nyugodtan, menj el kozmetikushoz, ha ezt nem teheted meg, kend be az arcodat, mosd meg a hajadat, fesd be, otthon sportolhatsz, ha nem tudod megengedni magadnak az edzőtermet, olvas jó könyveket, legyél autonóm, én vagyok, és nem mással egybeolvadva vagyok, én valaki. És itt jön a kulcs, ami nekem brutál sokat segített, minden nap, naponta többször elképzelem a pici Annát, és beszélek hozzá, és közben akár meg is ölelem magam. És annyit mondok, rendben van, Anna, minden jó, biztonságban vagy, itt vagyok melletted, nem vagy egyedül, nagyon szeretlek, és nagyon-nagyon büszke vagyok rád. És ezt úgy kezdtem el pár hete, hogy minden reggel és minden este. Vége volt a szorongásnak. A nap közben bekapcsolt az,
hogy valamin esetleg elkezdtem volna szorongani, azonnal automatikusan csináltam. Minden rendben van, mire van szükséged? Itt vagyok melletted. Nagyon büszke vagyok rád, és én mindig vigyázok rád. És már nem volt az az érzés, hogy uram, atyám, egyedül vagyok, mert ilyenkor, amikor azt érzed, hogy úristen, belehalok, nagyon fáj, hol van a másik, hol mit csinál, ilyenkor a belső, ugye az elhagyatott magányos gyermek szólal meg, hogy úristen, hol van az, akihez kapcsolódni akarok, de közben ott van a faramúci kulcs, hogy azért van ez, mert magadhoz nem tud kapcsolódni. És az a belső gyermek mindig magányos, mert nincs neki ott senki, aki vigyázzon rá, mert mit csinál a másik? Elszalad, elfut, hátat fordít, stb. Stb. Ez legyen barátok, munkatársak, bárki, te pedig nem figyelsz rá. Hát ha nem figyelsz arra a pici belső gyermekre, ahogy esetlegesen a szüleid nem figyeltek rá gyerekkorodban, akkor hogyan is várnád el, hogy ne szorongjon, ne sémázzon, ne triggerelődjön. Szóval én ennyit mondanék a szorongóról, úgyhogy átadom neked a szót. Köszi. Még egy gondolattal téged is hagy egészítselek ki, vagy hagy fűzzem hozzá, hogy összességében az a legfontosabb, hogy az, amit gyerekként hiányzott, azt ne kívülről várjuk, hanem magunknak adjuk meg. Ezt ugye el is mondtad. De hogy aminek ennek még én szerintem kulcsa, hogy addig, amíg én nem tudom szeretni önmagamat, addig amúgy hogy tudnám befogadni, vagy jól megválasztani, hogy ki szeressen engem. Hiszen én sem szeretem jól magamat, nem szeretem magamat, akkor nem is biztos, hogy tudok olyat választani, aki engem úgy szeret, ahogy amúgy arra nekem szükségem van. Szóval amúgy meg fantasztikus volt, annak köszi, mindig tanulok én is tőled. Várjál, még egy gondolatot, ha nem haragszol, hozzátennék a szorongó kötődés, ez a kialakulását. Hogy alakul ki? Az lesz szorongó kötődő, aki gyerekkorában egyszer megkapta a figyelmet, egyszer nem. Egyszer visszajeleztek neki, egyszer nem. Egyszer megvigasztaltak, egyszer nem. És ettől ilyen furcsa módon folyamatosan szorongsz, mert mindig radarozod a másikat, mindig figyeled a jeleket. Ahogy gyerekkorodban, most mondok egy példát, hogy már tudtad az ajtó nyílásáról, amikor anyukád vagy apukád belépett, vagy a lélegzetvételéből, hogy most vajon jelen lesz érzelmileg számodra, vagy sem. Vajon megkapod, vagy nem, és felnőtt korodban folyamatosan a másikat pásztázol. Hú, most nem úgy nézett rám, akkor biztos nem szeret, most baj lesz. Eleve, ha két ember együtt él, és most neurológiáról beszélünk, az idegpályák, a légzés, a vérnyomás, minden így összeharmonizálódik, és minden mikrorezdülését megérzed a másiknak. Csak ugye, ez pont, várj egy picit, Vágyi Petra, ez pontosan megint jól elmondta, hogy amikor gyerekek vagyunk, mm, nem tudom pontosan, hogy fogalmazott, de mindent magunkra veszünk. Amit a szülők nem is mondanak el, tegyük fel, van bennük egy gyász, amit nem beszélnek meg velünk. A gyerek automatikusan azt gondolja, hogy biztos miattam van, én vagyok a hibás, most miattam viselkednek így, vagy ha elválnak, biztos miattam történt. Mert ugye neki még nincs meg az az autonómiája, és mindent magára vesz. Na, most már csöndben maradtam, átadom neked a szót. Csak nyugodtan, én élvezem, én szeretem hallgatni. Jó, tehát akkor az elkerülő részén, akkor még gyorsan az időbe beleférjünk, én is igyekszem hadarni. Valójában az elkerülő kötődésű emberek mindig figyelmen kívül volt hagyva az ő kialakulásuknak, mindig figyelmen kívül volt hagyva az ő szükségleteik. Valószínűleg érzelmileg teljesen elérhetetlen szülőkkel nevelkedtek, emiatt ugye ők megerősödtek abban, meg megerősítették magukat abban, hogy ők nekik mindent egyedül kell megoldani. Általában amúgy még a munkájukban sokszor sikeresekké is válnak, mert nagyon céltudatosak, kitartóak, ö, jól tudnak fókuszálni, hiszen ez az autonóm önrészük, ez viszont nagyon megizmosodott. És ebben viszont pont az a bizalom, hogy a másikra lehet számítani, a másikban bízhatok, megoszthatom, beengedhetem, ugye ezek, amikben viszont ők alul funkcionálnak. Hogyan tudja ezt a lábát erősíteni mondjuk egy elkerülő, vagy bárki, akinek ebben van egy kicsi hiánya? Úgy, hogy megpróbálok igenis bizalmi kapcsolatokat, ha először apró dolgokba bevonni másikat, megpróbálni a kapcsolódást erősíteni, hogy ne az legyen az első és örömforrásom, hogy
én a saját sikereimben mit tudok elérni, hanem ugyanezt a sikert és örömélményt megélni egy kapcsolódásban, egy párkapcsolatban, egy baráti, bármilyen szociális tevékenységben. És ezeket kell ott erősíteni, az érzéseket kell erősíteni, hogy én beleengedem magam. Meg tudom élni a szeretetet, meg tudom élni a rossz érzést is, mert minden érzésnek van helye. Viszont az elkerülők gyakran abba a hibába esnek, hogy én elzár minden érzést, mert annyira nehéz lenne a rossz érzésekkel szembenézni, hogy inkább elzárja ezeket az érzéseket. Viszont nem úgy működik az agy meg a lélek, hogy ha én a rosszakat ki tudom válogatni, és a jót beengedem. Mert vagy az összeset elzárom, vagy minden jön. És akkor ez egy brutál jól működő dolog, nincsenek érzéseim, jól funkcionálok, el vagyok, elműködöm, igaziból úgy tűnhet kívülről, mint hogyha amúgy ez egy egészen jól szuperáló mód lenne, de nem az. Ö, mert viszont ugyanúgy egy mély örömöt, egy szeretetet, egy biztonságot, bármi egyebet megélni, azt sem tudnak. És ezt kell szépen lassan, bizalmi kapcsolatokat építve megélni ezeknek a szépségét. És lehet, hogy fog közben jönni sok nehézség is, meg sok fájdalom is, hiszen fel fog szakadni, meg szembe kell majd nézni ezekkel az elnyomkodott nehéz érzésekkel, viszont akinek azt kell megtanulni, hogy ő képes rá, képes az érzésekkel bánni. Ő fogja tudni azokat kezelni, meg fogja tudni ő is vigasztalni valójában magát, mert ugye ugyanaz a probléma, hogy fél valójában, az ő pici gyermeke is fél. Fél, hogyha érez, akkor meg fogják bántani. Fél, hogyha bizalmat ad, akkor át be fogják csapni. Tehát, hogy valójában ugye egyik sem soha rosszabb, mint a másik, csak mert a sebek mind a kettő gyerekkori traumákból alakul ki, csak érdekes módon más történethez vezetnek. De valójában ugyanazt kell neki is megerősíteni, hogy én is szeretem magamat, megengedem, hogy más is szeressen. És ugyanúgy, itt is ugyanez az első kulcs, szeretem magamat, tudok olyan társat választani, tudok olyan kapcsolatokat létrehozni, ahol van igenis helye a bizalomnak, a szeretetnek, a kölcsönösségnek, a partnerségnek. Nagyon fontos, hogy nem szabad hierarchiában gondolkodni. És ezeket kell valójában egy elkerülő típusú kötődésű embernek erősítenie, akinek az autonóm lába erősebb, és a kapcsolódási érzés és megélési lába pedig gyengébb. Te egészíts ki, kérlek, hogyha A illet. tanulmányaim és tapasztalataim alapján képzeljük el úgy az elkerülőt, hogy pici korában, ha sírt, akkor jött, ne sírjál, ne legyél gyenge, túl gyenge vagy hagyták sírni, és nem törődtek vele. Ha félt, nem törődtek vele. Gyerekkorban kialakul az, hogy úristen, ha kimutatom az érzéseimet, megszégyenítenek, visszautasítanak, ignorálnak. Ezért az elkerülő kialakít magában egy picike börtönt. Amikor jön egy szorongó, kinyitja az ablakot, úristen, itt van valaki, akivel kapcsolódhatok, mert belül ő még a kisgyerek akar kapcsolódni. És kikukucskál. A falak ott maradnak, de az elején kikukucskál, átölel. Ahogy jönnek a problémák, ahogy jönnek a mélyebb érzések, akár a rossz érzések, elkezdi egyre jobban bezárni ezt az ablakot. És tudod, mi a faramuci? Hogy az elkerülő ugyanazt az elutasítást és fájdalmat okozza annak, aki őt szereti, mint amit neki okoztak a szülei gyerekkorába. Nem nagyon paradoxon, hogy kapcsolódni akar, gyerekként nem kapta ezt meg, majd felnőttként ő sem tudja megadni másoknak. Mert ugye az a probléma, hogy, Ismételni akarja, így ismétli a traumáját valójában, hiszen ha előre kicsit ilyen egy rossz predestináció. Én már előre tudom, hogy ez nem lesz sikeres, ezért valójában a viselkedésemmel azt is idézem elő. Igen. egyébként nagyon sok kapcsolatomban rájöttem, hogy elkerülő vagyok. Tudod, hogy miből? Hogy például megölelek valakit, akit az agyam azt mondja, hogy szeretek, de nem jön az a mellkasból jövő érzés, hogy hú, szeretlek. Uh-huh. Érted? És szerintem pont az elkerülő lényege, hogy tudatban ott van, de annyira el van nyomva az érzés, mert félek, hogy elárul, becsap, ez nálam általában inkább baráti kapcsolatokba jellemző, de hogy igazából értsük meg, szorongó, értsük meg, hogy nem a párunktól múlik az életünk, nem kell kapaszkodni, meg igenis jogunk van a határainkat meghúzni, és nem kell a másik agyára menni, magunkra a fókuszt. Elkerülők, nektek pedig azt üzenem,
hogy a világ egyetlen és legszebb dolga szeretettel kapcsolódni, és ne a félelmeink irányítanak minket, nem a sémáink irányítanak minket, hanem ott lenni, jelen lenni, megélni azt a csókot, azt az ölelés, azt az örömöt, hogy a másik ott van, hiszen belül erre vágysz, amikor pici gyerek voltál, csak hallgass meg, te is ugyanúgy próbálj meg kapcsolódni a kisgyerekhez. Öleld meg, szeresd, kérdezd meg, mire vágyik, és hidd el, hogy a kisgyerek azt fogja neked mondani, hogy félek bár, de szeretnék kapcsolódni, mert alapszükséglete az embernek a kapcsolódás. Anélkül az élet üres, és általában az a baj, hogy az emberek így életük végén jönnek erre rá, hogy hú, basszus, ezt máshogy kellett volna csinálni. Igen. Egyébként hamarosan kijön egy feladatkönyv, amit szorongóknak és elkerülőknek tökéletes, majd a további infokkal jövünk nektek. Igen, szuper. Én nagyon köszönöm Anna a beszélgetést, én jól éreztem magam, nekem is tanulságos volt, meg tök jó, hogy elmesélted ezt az élményedet. Remélem a hallgatók is örültek, és ők is haza tudnak vinni belőle valamit, ami számukra is értékes. Nyugodtan jelezzetek, írjatok, kommenteljetek, és kövessetek be kérlek, ha még nem tettétek meg. Örülünk, hogy itt Nagyon voltatok velünk. szépen, nagyon szépen köszönjük, hogy ma is itt voltatok velünk, és elnézést, hogy eltűntünk 3 hétre, de voltak egy kis technikai problémáink, de mostantól újra itt leszünk veletek, és tényleg bármilyen téma, dobjátok fel, írjátok hozzá, akkor is, hogyha nem értetek egyet, bármit szívesen meghallgatunk, és nagyon örülünk nektek. További kellemes időtöltést mindenkinek. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!